I remember a few years ago, Emlékszem, hogy néhány évvel ezelőtt Melinda brought it to my attention, something that the Hungarians say. én hívtam fel erre a figyelmét, hogy ezt szokták mondani a magyarok. That sounds good, Ami jól hangzik, but rubs us the wrong way a little bit. de egy kicsit azért lehet, hogy nem esik annyira jól ezt hallani. De jó neked. Ja, igen. Do you know what I'm talking about? Tudjátok, miről beszélek? It sounds ugye? good. Ez jól hangzik. It sounds like they're saying, oh, that's great. Igen, úgy hangzik, mintha valaki azt mondaná, hogy fú, ez nagyon jó dolog. But the way they say it De ahogy szokták mondani az emberek, sounds magyarok, like they're envious. igazából azt beszéltük, hogy ez egy irítséget kifejező mondat. We would hear it sometimes when we would go to America. És sokszor, vagy néha hallottuk ezt, amikor Amerikába mentünk. Oh, de jó neked. Oh, I wish I could go to America too. Bár csak én is át tudnék menni Amerikába, ugye? They don't see what's behind it. De azt nem látják, hogy mi van mögött. They don't see that I've lived away from my parents and my brothers for 30 years. Hogy 30 éve külön élek, és nagyon messze élek a szüleimtől és a De jó testvéreimtől. neked, right? Annyira nem is jó, igen. Today we're going to be talking about envy. És ma az irítségről lesz szó. It is pretty much the 10th commandment of the Big Ten, you know. Mondhatjuk, hogy ez a 10 parancsolatból a 10. It says don't covet what your neighbor has. Hogy ne kívánd a fele barátod tulajdonát. And if you're like me, És ha olyan vagy, mint én, perhaps at some point of your Christian life you thought that's a pretty weak command. lehet, hogy a keresztény életed egy pontján arra gondoltál, hogy ez kicsit egy olyan gyenge parancsolat. What's so wrong about wanting what somebody else has? Hiszen mi a gond azzal, hogy én azt szeretném, arra vágyok, ami másnak van? Is it really that important? Annyira fontos ez? I mean, right next to like, you know, we understand like don't steal, don't lie, don't commit murder. We understand that, right? Megértjük ezeket a nagy parancsolatokat, úgymond, hogy ne hazudj, ne lopj, ne ölj meg valakit. But why can't I want what somebody else has? De miért ne akarhatnám azt, ami másé? We're going to see in the life of Saul that envy leads him to attempt murder of his very son. Azt látjuk Saul életében, hogy az irigység ahhoz vezet, hogy majdnem a saját fiát is megöli. Envy many times is the seed that when allowed to grow leads to all sorts of evil. Az irigység az a mag, amit hogyha hagyunk, hogy megnőjön, hogy így kiburjánzon, az nagyon sok más rossz dologhoz és bűnhöz vezet. God knows this. Isten tudja ezt. And so time and time again, envy, covetousness, and self-pity are condemned in the Bible. Ezért többször előfordul az igében, hogy az irigység, a kapzsiság, vagy éppen az önsajnálat, az szerepel a Bibliában. It has no place in the heart of God's people. Mert Isten népének a szívében nincs ezeknek helye. Now, this is a long section of Scripture. Ez egy elég hosszú ige szakasz. I told Doma this morning, it might be long, but hopefully not. Azt mondtam Domónak reggel, hogy lehet, hogy hosszú lesz, de reméljük nem. So what I'm going to do is I'm going to tell you the story. Elmondom nektek a történetet. And then I'm going to tell you what I could have taught. És elmondom azt, hogy erről mit lehetett volna tanítani. And there's great lessons in this section. És nagyon nagy, jó leckék vannak ebben a részben. And once that's out of the way, és amikor ezt megbeszéltük, we're going to hold court. akkor úgymond bíróságra megyünk. We're going to put Saul as the plaintiff, as the defendant. Saul ott lesz, mint vádlott. We're going to read through the scripture and we're going to look for evidence of how his envy almost led to murder. Megnézzük az igét, és megvizsgáljuk azt, hogy a Saulnak az irítsége hogyan vezetett majd, hogy nem gyilkossághoz. So you've all been with us for a while. You know that 1 Samuel is all about the time when Israel gets their first king.
egy ideje, aki már ide jár, az tudja, hogy az 1 Sámuel arról szól, hogy Izrael megkapja az első királyát. They wanted a king like all the other nations. Hiszen egy olyan királyt akartak, mint a körülöttük lévő népek. And they got a king just like all the other nations. His name was Saul. Meg is kapták ezt a királyt, akinek a neve Saul volt. And in the story we're going to read in chapter 14, his son Jonathan, demonstrating great courage, picks a fight with the Philistines. És a 14-es fejezetben, ebben a történetben azt látjuk, hogy Saul fia Jonatán nagy bátorságról tesz tanúbizonyságot, és kiáll harcolni a filiszteusok ellen. That's what Domo taught 2 weeks ago. 2 hete erről volt szó a Domó tanításában. And Saul notices from the other side of the valley that the Philistine camp is in chaos. És Saul észreveszi a szemközti hegyről, hogy a filiszteus tábor az nagy káoszban van. He tries to have a prayer meeting. He asks God for wisdom. Próbál egy ima alkalmat tartani, megkéri Istent, hogy adjon neki bölcsességet. But he doesn't wait for God's answer. De nem várja meg, hogy Isten válaszoljon. He's eager to join the battle and gain glory for himself. Várja, vagy alig várja, hogy beálljon ebbe a csatába, és magának hozzon dicsőséget. The Philistines scatter. A filiszteusok szélednek. And Saul makes an oath. És Saul egy esküt tesz. Cursed is anyone who eats anything before the battle's over. Átkozott legyen az, aki bármit is eszik a csata végéig. And this oath applied to the whole army. És ez az eskü az egész hadseregre vonatkozott. But Jonathan, who was not with the army at the time, knows nothing about the oath. De Jonatán, aki nem volt a hadsereggel, amikor ez a parancs vagy eskü elhangzott, ugye erről semmit sem tud. And as he's fighting, he sees some honey. És ahogy ő csatázik, lát egy kis mézet, eszik belőle. He gets a little energy. Ugye ettől egy kicsit erőre and the kap, fight goes on. és tovább megy a csata. At the end of the day, a nap végén Saul's army is so hungry. Saul hadserege annyira éhes, probably they started hungry. Valószínű már éhesen kezdték a csatát. Because they had lost their fortress. Mert ugye elveszítették az erődjüket. They probably didn't have enough rations for everyone. Valószínű, hogy nem volt kiporciózva elég étel mindenki számára. And at the end of the day they're hungry. És a nap végére már nagyon éhesek. And so they rush upon the plunder of battle. Úgyhogy a csatának a zsákmányára rávetik magukat. And they start slaughtering lambs and cattle. És elkezdik az ott lévő bárányokat és szarvasmarhákat leölni. And they don't drain the blood properly. És nem véreztetik ki megfelelő módon az állatokat. And in the end they're basically eating bloody raw meat. Úgyhogy végül abba torkollik ez az egész, hogy véres, nyers húst fogyasztanak. Which is a direct sin against the Torah. Amit tudjuk, hogy a Tóra törvényeinek egy szöges ellentéte. Saul tries to remedy the situation with a rock. Saul próbálja megmenteni a helyzetet. And the people brought their animals there and they drained the blood and they ate. Fog egy sziklát, vagy ilyen kődarabot, és oda viszik az emberek az állatok, és ott kifolyatják a vérüket. So after they ate, Saul miután ettek, asks God, Saul megkérdezi Istent, should we continue to pursue the Philistines all night long? Tovább csatázunk-e a filiszteusokkal egész éjszaka? And what is God's response? És mi erre Istennek a válasza? Silence. Csend. Saul is suspicious that God's silence has something to do with the oath. És Saul arra gyanakszik, hogy Isten csendje valami összefüggésben van ezzel az esküvel. And so they roll the dice. Úgyhogy hát dobókockát dobnak. And Jonathan is chosen. És Jonatán jön ki a sorsolásban. Jonathan, what have you done? Jonatán, mit tettél? I ate the honey. Hát megettem a mézet. Saul's response. Saulnak a válasza. Jonathan must die. Jonatánnak meg kell halnia. The army's response is no way. A hadsereg válaszára pedig, hogy hát ez így nem lehet. And Jonathan is spared.
És így Jónatán megmenekül. So that's the story we're about ready to read. Ez a történet összefoglalója. But there's so many great messages in here. És annyira sok jó üzenet van ebben. We could talk about Saul's rash oath. Beszélhetünk Saulnak az elhamarkodott esküjéről. In fact, if you have a Bible, ha itt a Bibliád, that's probably the title that they've given this section. Hát valamelyiknek lehet, hogy ez a címe, tudjátok, ezek a kis alcímek a Bibliában. Many Bibles give it that title. Valamelyik kötökében lehet, hogy ez az egyik alcím, hogy Saul elhamarkodott esküje, mondjuk. Putting the focus on Saul. És ezzel a fókusz az Saulra esik, vagy a reflektorfény, és az ő esküjére. And I want you to know that an oath is something that the Bible says we shouldn't make. És a Biblia azt mondja, hogy nem szabad esküket tennünk. Because oaths have blessings and curses attached. Mert egy eskühöz kötődik áldás és átok. I think there's nothing wrong with making a promise or making a commitment. Semmi probléma nincs azzal, hogy valaki megígér valamit, vagy elköteleződik valami mellett. But an oath is a different level. De egy eskü az egy más szint. You know, on my mom's grave or whatever. Az anyám sírjára esküszöm, mondjuk. There's blessings and curses. Ehhez köthető áldás és átok. And what we're going to read is that Saul said, "Cursed be anyone who eats any food." És látjuk, hogy Saul azt mondja, hogy átkozott legyen bárki, aki fogyaszt bármilyen élelmet. We could talk about oaths. Beszélhetnénk az esküről is. We could also talk about legalism. És beszélhetnénk a törvényeskedésről is. Because it's one thing for you to make a commitment. Mert egy dolog, hogy te valami mellett elköteleződsz. I'm going to fast for a week. Mondjuk azt mondod, hogy egy hétig böjtölök. That might be good for you. Ez lehet, hogy számodra jó dolog. That might be something that really encourages your spiritual walk with the Lord. Lehet, hogy egy ilyen böjt nagyon nagy hatással van, és így meglendíti az Úrral való járásodat. But legalism is when we turn to our neighbor and said, "You need to fast too." De a törvényeskedés az már az, amikor te böjtölsz, és a szomszédodhoz fordulsz, hogy neked is úgy kéne böjtölnöd, ahogy én csinálom. If you want to be as spiritual as me. Ha olyan lelki akarsz lenni, mint amilyen én vagyok. And then we look down upon each other when és they akkor don't. lenézzük a másikat, hogyha ő nem olyan lelki, úgymond, mint én. Here Saul is forcing his own commitment onto his people. És itt Sault is azt látjuk, hogy a saját elhatározását, hogy ő nem eszik, azt rákényszeríti az egész népre. Or we could talk about breaking man's rules or breaking God's rules. Beszélhetünk arról, hogy milyen az emberi törvényeket megszegni, vagy az Isten törvényeit megszegni. Because Saul made his army not eat. Azért, mert Saul azt mondta az ő hadseregének, hogy nem ehet. They were faithful to Saul's command. És ők hűségesek voltak Saul parancsához. But at the end of the day, they were unfaithful to the command of God. Viszont ha úgy vesszük, a végső soron hűtlenek voltak Istennek a parancsához. Which is more important, the commandment of Saul or the commandment of God? És akkor nézzük meg, hogy hát melyik is a fontosabb, Saulnak a parancsa, vagy az Úré. This is exactly what the Pharisees did in Jesus' day. Pont ezt tették a farizeusok is Jézus idejében. They ignored the commandments of God to have mercy on each other. Ők teljesen figyelmen kívül hagyták Isten törvényeit, amely azt mondja, hogy legyünk irgalmasok egymás iránt. They ignored the commandments of God to respect their parents. És figyelmen kívül hagyták azt a törvényt, hogy tiszteljük a szüleinket. And they made all sorts of man-made rules instead. És ők ezek helyett emberi törvényeket alkottak. Jesus, he says, you tithe from your herb garden. Azt mondta nekik Jézus, hogy hiába rakjátok be a tizedet a kis botanikus kertetekből, vagy mi az fűszeres kertetekből. But you've neglected mercy. Ezt megteszitek, de az irgalmat elhanyagoljátok. It will always be easier to obey a man's law than God's law. Mindig egyszerűbb egy emberi törvényt követni, mint Istenét.
especially if you made the law. Főleg, ha ez az emberi törvény a te saját kis törvényed. You'll make it in a way that's easy to keep. Hiszen te úgy alkotod meg a kis törvényeidet, ami neked úgy kényelmes. I think a fourth message in this section Egy negyedik üzenet lehetne ebben a részben. is silencing God. Az, hogy elnémítani Istent. There's two times in this section that Saul prays. 2 alkalommal imádkozik Saul ebben a részben. And the first time he prays, he abandons the prayer meeting. Először, amikor imádkozik, akkor ő elhagyja az ima alkalmat. He's not willing to hear the answer from God. Nem is hajlandó arra, hogy meghallja a választ Istentől. He says, God, what do you want? Megkérdezi Istentől, hogy mit akar. Never mind. Ja, hát mindegy is. I know what I want. Én tudom, hogy én mit akarok. And the second time he prays, A második alkalommal, amikor imádkozik, God is silent. akkor Isten csendben marad. Jesus said, be careful how you hear. Jézus azt mondta, hogy legyetek óvatosak, hogy hogyan hallotok, Be careful how you listen. és hogyan figyeltek. Listen with open hearts. Figyeljetek, hallgassatok nyitott szívvel, Because you don't want to silence God. mert nem akarjátok elnémítani Istent. And honestly, you don't really see God speaking to Saul again. És igazából nem is látjuk, hogy Isten ezután szólna Saulhoz. And that's a sad situation to be in, isn't it? És ez egy elég szomorú hely, ahova eljuthat In valaki. fact, we're going to see at the end of Saul's life, he is desperate for God to talk to him. Sőt, látjuk majd Saul életének a végén, hogy Saul teljesen kétségbe esetten kéri Istent, hogy szóljon hozzá. Not because he wants to do God's will, Nem azért, mert az ő akaratát akarja cselekedni, but he wants God to support his own will. hanem azt akarja, hogy Isten az ő, vagyis a Saul akaratát támogassa. These are great messages. Ezek nagyon jó üzenetek. But like I told you, we're not going to talk about them De anymore. erről, vagy ezekről nem fogunk most We're beszélni, going to put Saul on the stand. hanem Sault odaállítjuk a vádlottak I believe padjára. in what we're going to read that he is guilty of attempted murder. És azt fogjuk látni, hogy ő bűnös egy gyilkossági kísérletet illetően. Let's look at the evidence. Nézzük meg a bizonyítékokat. Now the first evidence is from chapter 13, Az első bizonyíték a 13. részből érkezik, verse 14. 14-es vers. It's the first time when Saul disobeys God. Ez az első alkalom, amikor Saul engedetlen Isten ellen. He was not allowed to make sacrifices like a priest, but he did it anyway. Nem volt felhatalmazása arra, hogy ő áldozatot hozzon Isten előtt, de mégis megtette. And the prophet Samuel comes and he says, "You've done a foolish thing." És jön Sámuel próféta, és azt mondja, hogy bolond dolgot cselekedtél. And he tells Saul, "Your kingdom will not prevail." És azt mondja Saulnak, hogy nem lesz a királyságod maradandó, God is looking for your successor. és Isten már a te utódodat keresi. This is the first evidence. Ez az első bizonyíték, Saul has been rejected by God. hogy Sault elutasította Isten. And obviously, if he looks around, És hogyha ő körülnéz, Jonathan is the logical successor to akkor a him. logikus utód az Jonatán lenne. He trusts God. Ő bízik Istenben, He's got courage. bátor, The army fights for him. a hadsereg harcol érte, He's a natural leader. egy született vezető. The second evidence A második bizonyíték, is you see Saul's jealousy látjuk Saulnak az irítségét, féltékenységét. for these very reasons that I listed. Pontosan ezen okok miatt, amiket most felsoroltam. Jonathan is acting like a king. Jonatán úgy viselkedik, mint egy király. And he's already shown twice his courage by starting a fight with the Philistines. És már kétszer bemutatta a bátorságát azáltal, hogy a filiszteusok ellen harcolt. Now we're going to come to chapter 14, verse 16. Most elérkezünk a 14. rész 16-os verséhez. And this third bit of evidence, És a bizonyítékoknak ez a harmadik része, we're going to find out what Saul knew. meglátjuk azt, hogy mit tudott Saul. He collects some information.
összegyűjt némi információt, to use against Jonathan. hogy Jonatán ellen ezt felhasználja. I'm just going to have Melinda read these. Ezt magyarul olvassuk csak. Verses 16 to 23, please. 16-tól 23-as versig. Amikor Saul megfigyelői a benyámini Gibeában látták, hogy a lármázó sokaság hullámzik és ide-oda futkos, ezt mondta Saul a vele lévő hadinépnek. Vegyétek számba az embereinket, és nézzetek utána, hogy ki ment el közülünk. A számbavételnél azután kiderült, hogy Jonatán és fegyverhordozója nincs sehol. Akkor ezt mondta Saul Ahíjának. Hozasd ide az Isten ládáját, mert Isten ládája akkor már Izrael fiainál volt. Amíg azonban Saul a pappal beszélt, a lárma egyre nagyobb lett a filiszteusok táborában. Azért ezt mondta Saul a papnak, ne menj sehová. Ekkor hadba szólította Saul a vele lévő egész hadinépet, és megkezdték a harcot, ahol már ember ellen harcolt, és igen nagy volt az űrzavar. Azok a héberek, akik azelőtt a filiszteusokkal tartottak, és mindenfelől velük együtt vonultak táborba, azok is átálltak Izraelhez. Azokhoz, akik Saullal és Jonatánnal voltak. Amikor az Efraim hegyvidékén elrejtőzött izraeliek meghallották, hogy menekülnek a filiszteusok, ők is utánuk eredtek a harcba. Így szabadította meg az Úr Izraelt azon a napon. A harc azonban átterjedt Bétál-Venentúrra. So Saul sees the commotion in the Philistine camp. Tehát Saul látja, hogy nagy zűrzavar van a filiszteus táborban. He's jealous of his son. Féltékeny az ő fiára. The first thing he does, he takes a roll call. Az első, amit tesz, az csinál egy ilyen számbavételt. Must have taken a long time. Valószínű, ez elég sokáig eltartott. Who's missing? Hogy rájöjjenek, hogy ki hiányzik. And his suspicions are confirmed. És a gyanúja az már most arra bizonysággá vált. My son A fiam. has attacked. Ő támadta He's meg not here. a filiszteusokat, és ő nincs itt. He's getting the glory. He's getting the credit. Hiszen ezzel ő fogja megkapni a dicsőséget, és ővé lesz az érdem. And for Saul, who I'm beginning to see more and more as a narcissist as I study him, És Saul számára, akit így, hogy már egy ideje tanulmányozom az ő jellemét, egy elég narcisztikus személyiség bontakozik ki. he cannot bear this. Ezt ő nem tudja elviselni. So make it, you know, if you're the judges, Mondjuk ti vagytok a bírók, you need to know. ezt tudnotok Saul kell. knew Jonathan was not there. Ezt tudnotok kell, hogy Saul tudta, hogy Jonatán nem volt ott. And then we're going to see in verse 24 that Saul sets a trap for his son. És látjuk a 24-es versben, hogy Saul gyakorlatilag csapdát állít a fiának. Verse 24. Az izraeliek már nagyon elcsigázottak voltak azon a napon, mert így eskedte meg Saul a népet. Átkozott az az ember, aki enni merészel estig, amíg bosszút nem állok ellenségeimen. Ezért nem evett semmit a nép. Here's the oath of Saul. Itt van Saulnak az esküje. We're fasting until the battle's over. Amíg a csata véget nem ér, addig böjtölünk. And he holds the entire army to it. És az egész hadseregre rárója ezt az esküt. But someone's missing. De van, aki hiányzik. Jonathan. Jonatán. In the next verses we see that the trap that Saul set Látjuk a következő versben, hogy az a csapda, amelyet Saul állított, springs. az hát akcióba lép. Verse 25 to 30. 25-től 30-as versig olvassuk. Egyszer csak eljutottak egy erdőbe, ahol méz volt a földön. Amikor a hadinép az erdőbe ért, csak úgy folyt a méz, de senki sem emelte kezét a szájához, mert félt a hadinép az eskü miatt. Jonatán azonban nem hallotta, hogy apja megeskedte a népet. Ezért kinyújtotta a kezében lévő botot, és belemártotta a végét a lépes mézbe, kezével a szájához emelte, és mindjárt felragyogott a szeme. Ekkor megszólalt valaki a nép közül, és ezt mondta: apád megeskedte a népet, hogy átkozott az az ember, aki ma enni merészel. Ezért ilyen kimerült a nép. Jonatán ezt felelte: apám szerencsétlenségbe dönti az országot. Nézzétek csak, hogy felragyogott a szemem, mert egy kicsit belekóstoltam ebbe a mézbe. Bárcsak evett volna ma a nép az ellenségeinél talált zsákmányból, akkor most még nagyobb lehetne a filiszteusok veresége. I'm suggesting that Saul's trap worked perfectly. Nekem az a gyanúm, hogy itt Saulnak a csapdája nagyon kitűnően működött. Better than he expected. Talán még jobban is, mint ahogy ezt várta. His son eats of the honey. A fia belekóstol a mézbe. He is guilty. Így ezzel bűnössé válik. According to the oath, he's cursed.
annak az eskünek a nevében, ugye ő átkozott. Now, before we get to how this winds down, there is another consequence of Saul's oath. Mielőtt még tovább megyünk a történetben, van Saul esküjének még egy következménye. And that's the sin of his own people. És ez az ő saját népének a bűne, az ő hadseregének. As they ate the raw meat. Ahogy megeszik a nyers húst. Read verse 31-35. 31-től 35-ig olvassuk. Azon a napon ugyanis Mikmásztól Ajálónig verték a filiszteusokat, és a nép már nagyon kimerült. Ekkor a nép rávetette magát a zsákmányra, fogták a juhokat, marhákat, borjakat, vérüket a földre folyatva vágták le őket, és a vérre lette a nép a húst. Amikor jelentették Saulnak, hogy vétkezik a nép az Úr ellen, mert vérrel együtt eszi a húst, ezt mondta: bűnös mulasztást követtetek el, gördítsetek gyorsan ide egy nagy követ. Majd ezt mondta Saul: menjetek a nép közé, és mondjátok meg nekik, hogy hozza ide mindenki a marháját és a juhát. Itt vágjátok le, és itt tegyétek meg. Akkor nem vétkeztek az Úr ellen azzal, hogy vérrel együtt eszitek a húst. Elhozta tehát az egész nép ki a maga marháját, még azon az éjszakán, és ott vágták le. Saul ugyanis oltárt épített az Úrnak. Ez volt az első oltár, amit az Úrnak épített. So I want to draw your attention to the fact that the Saul, he knows how to handle sin in the camp. Arra szeretném felhívni a figyelmeteket, hogy Saul tudja, hogy kell a bűnnel elbánni a táborban. But guys, this is the problem. Gyerekek, ez probléma. I know you're hungry. Here's a rock. Tudom, Let's do this right. Tudom, hogy mindenki nagyon éhes, itt egy nagy kő, akkor ezt legalább csináljuk jól. Keep this in mind. Tartsátok észben. As we read the verses where Saul confronts his own son. Amikor Saul szembesíti magával a saját fiát. Concerning an oath that Saul made and that Jonathan knew nothing about. Egy olyan esküvel kapcsolatban, amelyet Saul tett, és amelyről Jonatán nem tudott semmit. Here in the seventh point of the prosecution. Itt a vádnak a 7. pontja. I feel like I'm on some like movie as a lawyer. Olyan, mint egy ilyen filmet játszanánk most el, ahol az ügyész az felsorolja a vádpontokat. Not doing a very good job. Nem vagyok ebben nagyon jó, de talán a lényeg. In the acting part. A színészi teljesítményem az nem jó, de remélem azért értitek, miről van. In the 7th point we're going to see that the trap is examined. Látjuk a 7. vádpontban, hogy a csapdát megvizsgálják. Saul, like a hunter, he's going out to where he set the trap to see. Did he catch anything? Saul, mint egy vadász, kimegy a csapdához, és megnézi, hogy vajon akadt-e benne valami zsákmány. From 36 to 42, please. 36-tól 42-esig olvassuk. Azután ezt mondta Saul: törjünk rá még az éjjel a filiszteusokra, viradatra fosszuk ki őket, és ne hagyjunk meg közülük senkit. Ők pedig ezt felelték: tégy mindent úgy, ahogy jónak látod. De a pap ezt mondta: járuljunk elébb oda az Istenhez. Ekkor megkérdezte Saul az Istent: rátörjek-e a filiszteusokra, Izrael kezébe adod-e őket? De Isten egész nap nem válaszolt neki. Azért ezt mondta Saul: gyertek ide mindnyájan, akik oszlopai vagytok a népnek, tudjátok meg, és nézzetek utána, hogy miféle vétek történhetett ma. Mert az élő Úrra, Izrael szabadítójára mondom, hogy még ha a fiam Jonatán követte is el azt, neki is meg kell halnia. De a népből senki nem felelt neki. Akkor ezt mondta egész Izraelnek: ti legyetek az egyik oldalon, én pedig Jonatán fiammal a másik oldalon. A nép ezt mondta Saulnak: tégy úgy, ahogy jónak látod. Akkor ezt mondta Saul az Úrnak: Izrael istene tárt fel az igazságot, és a sors Jonatánra meg Saulra esett, a nép pedig ártatlannak bizonyult. Saul ezt mondta: vessetek sorsot köztem és Jonatán fiam között, és a sors Jonatánra esett. The trap is examined. Megvizsgálják a csapdát. Saul is so sure. Saul annyira biztos abban, hogy ez Jonatán. We're not even going to mess with like by tribes the way Joshua did it. Nem is állítja be őket úgy, mint Józsué, hogy akkor jó, nézzük meg törzsenként ezt a sorsolást. We're just going to cut straight to the punchline. Csak nézzük meg egészen a végső választ, hogy ketten vannak az egyik oldalon.
The army, ott van az egyik oldalon a hadsereg, or the king and his general. Vagy ott van a király és a hadvezére. Jonathan is chosen. És itt Jonatánra esik a sors. And you might think that at this point most fathers would be like, és my son. El tudod képzelni, hogy ezen a ponton a legtöbb apa így reagálna, hogy te jó ég, What to do now? Én fiamról van szó, most mit tegyek? I think there's a way. És azt gondolom, hogy van egy út. He could have responded the way he did just a few verses earlier. Reagálhatott volna úgy, ahogy ezt néhány verssel korábban tette. He could have said, well, it's understandable. Jonathan wasn't here. He didn't hear the oath. He didn't take the oath. Mondhatta volna azt, hogy hát ez érthető, hiszen Jonatán nem volt itt az eskünél, nem is hallott erről. Verse 43 and 44, we see how Saul responds. 43-as, 44-es versben látjuk Saul válaszát. Saul ezt mondta Jonatánnak, vald be nekem, mit tettél? Jonatán be is vallotta, és ezt mondta. A kezemben lévő bot végével valóban megkóstoltam egy kis mézet, most pedig kész vagyok meghalni. Saul ezt mondta, engem verjen meg az Isten, ha nem halsz meg, Jonatán. The trap is successful. A csapda sikeres volt. The oath was made. Meg volt az eskü. It's binding. Ez kötelez. His son fell into it. A fia beleesett. He must die. A csapdába, ezért meg kell, hogy haljon. And the competition that Saul has against his son would be solved. És az a versengés, ami Saul és a fia között fennállt, az véget ér ezzel, megoldódik. But in the end, Saul's trap failed. De végső soron azt kell, hogy mondjuk, hogy Saul csapdája elbukott. Because of the army. A hadsereg miatt. Verse 45. 45-ös vers. A nép azonban ezt mondta Saulnak, Jonatán halljon meg, aki ezt a nagy győzelmet szerezte Izraelnek, távol legyen tőlünk. Az élő Úrra mondjuk, hogy egy hajszál sem hullhat le fejéről a földre, mert Isten segítségével vitte ezt véghez a mai napon. Így mentette meg a nép Jonatánt a haláltól. So the army said, King Saul, with all due respect. A hadsereg azt mondta, hogy Saul király, minden tisztelettel Jonathan will not die today. Azt mondanánk neked, hogy nem fog meghalni Jonatán. Now, some of you might be thinking, I don't read all that into this. I don't think he's really trying to kill his son. És lehet, hogy néhányan azt mondjátok, hogy hát én ezt így nem olvasom ki ebből a történetből. Nem hiszem, hogy Saul tényleg meg akarta ölni a fiát. But can I remind you? De hadd emlékeztesselek Of benneteket things maybe you've read or maybe you haven't read about the life of Saul. olyan dolgokra, amelyeket lehet, hogy olvastál, de lehet, hogy nem Saul életéről. Do you remember how he treated David? Hogyha emlékeztek, hogy hogyan bánt Dáviddal. See, David was chosen in secret to be Saul's replacement. Ugye titokban már őt kiválasztották arra, hogy ő legyen Saulnak az utóda. And he was growing in popularity. Ő neki növekedett a népszerűsége. There was a hit song on the Spotify Hot 100. A Spotify adásaiban is ment ez a nagy sláger. That Saul has killed his hundreds Hogy and Saul- David his 10,000s. Or his thousands and David his 10,000s. Saul 1000-et ölt meg, Dávid viszont 10,000-et. Ez volt az akkori slágerdal, amit And énekeltek. Saul was furious. És Saul ezen teljesen kibukott. And he spent so much time and energy trying to hunt down David. És annyira sok időt és energiát töltött azzal, hogy Dávidot levadásza. And there were two times specifically És volt 2 alkalom konkrétan, where David was in his presence amikor Dávid ott volt a jelenlétében, and Saul tried to kill him. és Saul megpróbálta megölni. You probably all remember that, don't you? Valószínű, hogy Like ezekre emlékeztek. If you've grown up in the church, you've heard the stories. Yeah, Saul tried to kill David. Hogyha a gyülekezetben nőttél fel, vagy olvastad már ezeket, akkor tudod, hogy igen, Saul próbálta megölni Dávidot. But do you remember the time that Jonathan went to defend David before his father Saul? Emlékszel-e arra, hogy volt egy olyan idő, amikor Jonatán megvédte Dávidot az apja Saul előtt? Saul took that same javelin that he tried to kill David with. Saul fogta ugyanazt a
lándzsát, amivel megpróbálta Dávidot megölni, és a saját fiára is ezt rádobta. I don't think I'm reading into this. Úgyhogy emiatt nem gondolom, hogy én képzelem mögé ezt a történetet. The envy, the competition, the self-pity in Saul's heart led him to almost murder his own son. Mert ott volt Saul szívében az irigység, a versengés, az önsajnálat, és ezek majdnem arra vezettek, hogy megölje a saját fiát. And I believe this is why listed among the 10 most important commandments is the commandment, do not envy, do not covet, however you want to translate that, do not desire what other people have. És azt gondolom, hogy ezért van ott a 10 parancsolat között ez a parancsolat, hogy ne irigykedj, vagy ne legyél kapzsi, vagy ne kívánd a társadnak a tulajdonát. Bárhogy is akarod fordítani, ott van ez a bűn. These thoughts and desires are unbecoming in the hearts of God's people. És ezek a vágyak, hogyha ilyen dolgokat kívánunk, és ezt szeretnénk, akkor ez nagyon előnytelen, egy nagyon-nagyon bűnös Isten népe szívében. God knows that these are like seeds. Isten tudja, hogy ezek olyanok, mint a magok. Like seeds of weeds that will take over the garden. Olyanok, mint a gyomoknak a magjai, amelyek teljesen elborítják a kertedet. They will color all your relationships. És teljesen befeketítik az összes kapcsolatodat. And they will embitter your heart. És megkeserítik a szívedet. Saul wrote about this to the Corinthians. About competition. I'm sorry. Paul. Jó, tehát Originally Saul. Pál, akit eredetileg Saulnak hívtak, de nem ez a Saul, írt a korintusiaknak erről. He said, we're not in competition with one another. Azt írta, hogy nem vagyunk versengésben egymással. Me and Cephas or Peter, Apollos, we're not in competition with each other. Én és Kéfás vagy Apollós nem vagyunk egymásnak a versenytársai. We're not envious of each other's gifts and talents and callings. Nem vagyunk irigyek egymásnak az elhívásaira, egymásnak az ajándékaira, tehetségére. In the Old Testament we see that envy almost got Daniel killed in the lion's den. Látjuk azt is, hogy az irigység majdhogy nem Dániel végét jelentette az oroszlánok vermében. It did get Nahab killed by Ahab. Nahábot Áháb emiatt ölte meg. Because Ahab wanted the garden of Nahab. Mert ő ugye vágyott Nahábnak a kertjére. Caused all sorts of problems between the brothers Jacob and Esau. Jákob és Ézsau között is igen sok problémát okozott. But if you go all the way back to the beginning. De ha a legelejére visszamész, Adam and Eve. Ádámhoz és Évához. Had 2 sons. Ugye, akiknek 2 fia volt. I mean, this is back at the beginning when everything was so fresh and innocent and beautiful, right? Ez a bűn ott volt már az elején, amikor még minden új volt és friss és ártatlan, ugye? Cain killed Abel. Káin megölte Ábelt. Why? Miért? Because Abel presented a gift to God that God accepted. Mert Ábel felajánlott egy ajándékot Istennek, amelyet Isten elfogadott. And Cain's was not accepted. És Káinét pedig nem fogadta el. And Cain said, I don't like that. Káin pedig azt mondta, hogy hát ez nekem nem I'm tetszik. the firstborn. Én vagyok az elsőszülött. I'm the preeminent one. Én vagyok a vezető testvér. I'm jealous of what he got. És irigy vagyok arra, amit az én testvérem kapott. And instead of examining his own heart, És ahelyett, hogy a saját szívét megvizsgálta volna, he decided to eliminate the competition. Ő úgy döntött, hogy ezt a versengést, ezt megszünteti. Now, I'm sure that not many of us are really contemplating murder today. Azt gondolom, hogy talán nem vagyunk sokan, akik a gyilkosság gondolatát fontolgatják ma. But how many relationships has envy and self-pity, how many relationships have they ended? De ha megnézzük azt, hogy hány kapcsolat végét jelentette
az irigység és az önsajnálat. What's wrong with envy? Mi a gond akkor ezzel? I think I want to share one thing. Egy dolgot szeretnék megosztani veletek. When we are envious, Amikor mi irigyek vagyunk, and by the way, I've many times used the term self-pity as well, és ugye hallottátok, hogy többször használtam az önsajnálat kifejezést, because I think they're the same thing. mert azt gondolom ez egy és ugyanaz. Envy is just focused on what the other person has. Az irigység arra koncentrál, ami a másiknak van, Self-pity is focused on what I don't have. és az önsajnálat pedig arra fókuszál, Right. hogy nekem mi nincs. It's the same thing, just Igazából different side ugyanarról of van the szó, coin. csak az érme két oldala. And I think the main thing that's wrong with this thinking is that life isn't fair. És azt gondolom, hogy az egész hátterében az a gondolat húzódik meg, hogy az élet az nem fair. We think it is, Úgy gondoljuk, we hogy want it to be, az, tehát szeretnénk, ha az lenne, but it's not. de nem. Listen, we all start in different places. Mindannyian különböző helyen indulunk el. We don't all start in the same place. Nem ugyanazról a helyről indul el az életünk. Some of us start with wealthy, loving, secure families. Van olyan közülünk, aki gazdag, kiegyensúlyozott, szeretetteljes családban kezdi az életét. Some of us start in poverty and strife, Vannak abuse. olyanok, akik szegénységben és mindenféle családi konfliktusban, akár ilyen mérgező környezetben Life is nőnek not föl. fair. Az We élet don't start in the same place. az nem fair, nem mindenkinek ugyanaz adatik meg. We also think that life should be fair in regards to the effort that we put in. Arra is gondolunk, hogy azzal kapcsolatban is fair kéne, hogy legyen az élet, hogy mennyi erőfeszítést teszünk. We might be jealous of someone's ability. Lehet, hogy irigykedünk valaki másnak a képességeire. Music or sports. A zenében, vagy a sportban. We might say, "Oh, I'm so jealous of that. Annyira I'm envious of that." irigylem őt, és bárcsak én lennék ilyen. Or like I said at the beginning, people envious of us going to America. Vagy az elején, amiket mondtam például, hogy mondjuk mi Amerikába megyünk, esetleg valaki Sounds so luxurious, doesn't arra it? irigykedik, hiszen hát ez egy luxus utazás. But they don't see what's behind Vagy it. úgy tűnik, de nem látják, hogy mi van They mögötte. don't see the years of, our kids living without their grandparents. Nem látják azt, hogy a gyerekeink évekig a nagyszülők nélkül éltek. They don't élnek. see in terms of other towns. They don't see the hours spent invested in that. Nem látják a más hátterét, vagy hogy hány óra befektetés az, hogy egy ilyen út összejöjjön. And I also believe that life is not fair in the rate of harvest. És azt gondolom, hogy az élet abban sem fair, hogy milyen mértékű az aratás. Some people are just going to have to work harder to get the same thing. Valakinek egyszerűen csak többet kell dolgozni azért, hogy ugyanazt megkapja. Jesus said it. Jézus is azt mondta. He said, "Some will reap a harvest of 30-fold, 60-fold, 100-fold." Valakire azt mondta Jézus, hogy 30-szoros, valaki 60-szoros, valaki 100-szoros aratást kap. That's not fair, is it? Hát ez nem hangzik túl fairnek. I want 100-fold. Én a 100-szorosat szeretném Maybe kérni. you'll only get 30. De lehet, hogy te csak a 30-szorosat kapod. There's no reason to be envious. És nincs okunk arra, hogy ezért irigyeljük a And másikat. there's no reason to have self-pity. És arra sincs okunk, hogy önmagunkat sajnáljuk. Because there's something else. See ya. Szia! Van valami más, Because there's something else that we can have instead. amink lehet ehelyett, And that is contentedness. és ez pedig a megelégedettség. Paul said that contentedness and godliness is great gain. Pál azt mondta, hogy a megelégedettség és az Isten félelem az egy nagy nyereség. Are you content with who you are? Elégedett vagy-e azzal, aki vagy? Are you satisfied with who God is making you to be? Meg vagy-e elégedve azzal, hogy kivé formál téged Isten? Another thing, thankfulness. Egy másik, amely a hálaadás. Are you thankful for what you have? Hálás vagy-e azért, amit van? Are you thankful for what God has provided?
Hálás vagy-e azért, amit Istentől kaptál? Is it enough? Ez elég? For Saul, he had enough. Saulnak is volt elég. God set him up for success. Isten úgy indította el, hogy ő sikeres legyen. God even said, I would have established your kingdom forever. Azt mondta neki, hogy felállítottam volna örökké a te királyságodat. He was set up for success. He had enough. Ő neki volt elég, ő neki ott volt előtte a siker lehetősége. He was not thankful for what he had. De nem volt hálás azért, He was amilyen volt. envious for what Jonathan had. Irigy volt arra, amilyen Jonatánnak volt. There's another thing we can have instead of envy. Egy más dolog, ami lehet nekünk az irigység helyett, And that's simply faithfulness. és ez a hűség. Do you know what God has called you to do? Tudod-e, hogy Isten mire hívott? Do you have any concept of how He's called you to live your life? És van-e arról fogalmat, hogy mire hívott el, hogy hogyan éld az életedet? Can you be faithful in that? Tudsz-e abban hűséges lenni? Can you be faithful in that? Tudsz-e abban hűséges lenni? He wants faithfulness. Mert ő azt akarja, hogy hűséges legyél. And there's a fourth thing. És egy negyedik dolog. I know I've had lots of lists today, Tudom, hogy sok volt ma a lista, but this is a big one. de ez egy nagy dolog. Can you be an encourager? Hogy tudsz-e bátorító lenni? Sometimes we think like that those ahead of us, those who are doing better, need to encourage those who are left behind. Hogy azt gondoljuk, hogy az, aki már úgymond előttünk van, vagy aki valamilyen szempontból előrébb jutott, annak kell bátorítania azt, aki úgymond lemaradt. But we all need to encourage everybody. De igazából mindannyiunknak kéne mindenkit bátorítani. How much different would Saul's story read if he were an encourager? Mennyire másképp olvashatnánk Saul történetét, hogyha ő egy bátorító személy lett volna. But after the battle, Hogy a csata után Army, I'm so proud of you today. mondta volna, hogy seregem, annyira büszke vagyok rátok ma. And I just want to point out that my son, Jonathan, what he did. That was awesome. Szeretném kiemelni azt, hogy az én fiam mit tett, és ez fantasztikus volt. Can we praise each other? Can we encourage each other? Hadd dicsérjük mi is egymást, hadd bátorítsuk egymást. Imagine how much stronger the church would be if we would just encourage each other. Képzeljétek el, hogy mennyivel erősebb lenne a gyülekezetünk, hogyha mindenki bátorítaná a másikat. It probably doesn't exist so much in the English language, but I know in the Hungarian language, but in the English language right now on YouTube, Talán magyarul ez nem annyira jelentős ez a kifejezés, de angolul a YouTube-on. there is a whole culture of Christians having YouTube channels where they criticize other Christians. Van egy egész kultúrája annak, hogy keresztények YouTube csatornákat indítanak, hogy más keresztényeket kritizáljanak. Everyone who's successful is a false teacher. Mindenki, aki hamis tanítóként sikeres. Everyone who has just a slight variance in their theology than me is a false teacher. Bárki hamis tanító, Criticism, mondja az illető, akinek csak egy picikét is eltér a teológiája az enyémtől. And no doubt there are false teachers out there. Megy a folyamatos kritizálás, és természetesen vannak hamis tanítók, ez igaz. But so many times I see them criticizing out of jealousy. De sokszor ez a kritizálás az irigységtől és a féltékenységtől indul el. He's too successful. Hiszen hát ő túl That sikeres. church is too big. Az a másik gyülekezet, az túl nagy. There's probably something happening behind the scenes. Biztos akkor azért nagy, mert valami a függöny mögött zajlik. But what if we were encouragers? De mi lenne, ha csak bátorítanánk What if we egymást? would praise and rejoice in those who've had success around us? Mi lenne, hogyha örülnénk annak, és dicsérnénk azokat, akik sikeresek körülöttünk? And not feel the need to shine the spotlight back on us. És hogy ne érezzük azt, hogy ilyenkor a reflektort át kell forgatni, hogy ránk essen a fény. Envy has no place in our hearts. Nincs helye az irigységnek a szívünkben. We're not in competition with each other. Nem versengünk egymással. Self-pity is the worst of them all. És a legrosszabb az önsajnálat. This is the last word. Az utolsó, God is enough for you. hogy Isten elég számodra. Be thankful, be faithful.
legyél hálás, legyél hűséges,